Kerestelek, barátom, hogy hova is tűntél. Na, szevasz, szevasz, látom itt közben a lelkes csapat már itt van. Tegnap is egyébként egész nap ki lehetett próbálni. Ugye az ugró szőnyegeteket hoztátok ki, a tissúkat. Miket lehet egyébként még nálatok most így megnézni gyorsba? Jó reggelt kívánok én is mindenkinek ezen a gyönyörű napon. Az a helyzet, hogy nálunk mindent ki lehet próbálni. Egy dolgot kivéve, a baleset okozó dolgokat. A Rippel Akadémia azért is jó, mert tele van olyan lehetőséggel, amit valószínűleg a hétköznapokon nem szembesülünk vele, tehát olyan lehetőségek, olyan extrém dolgok vannak nálunk, amik mondjuk egy tornaórán nem. Tehát nagyon fontos a mozgásos előképzettség, ugye az, hogy legyen egy jó hangulat, és legyen egy igazán felkészült csapat. Én nem is rabolnám tovább a szót, én megkérném elsősorban a tanítványokat, hogy jöjjenek fel. Most lesz egy pár apróság. Itt van a Daiko és Tenno páros, aki egy nagyon jó emelő számot fog nekünk bemutatni, apa és fia. Itt van velünk Rippel Chiara, Maklári Eliza, aki visszamondta a fellépést, és itt van Res Bettina. Úgyhogy gyertek fel ide a színpadra, gyertek nyugodtan, gyertek ide fel mellénk, és majd akkor Attila kérdez tőletek nagyon okosakat. Hát igyekszem lekoordinálni dolgokat, mondjuk itt az ismerős kis függönyözök, a tissú az már lóg, tehát gondolom ezen is majd lesz megint valami. Sziasztok! Hát mi ugye már találkoztunk, ismerjük egymást. Na mesélj ki rám, mit fogsz nekünk most mutatni, mivel készültél, hogy látod az idei évet, mit akarsz megtanulni? Hát igazából nem tudom. Ez tök jó. Hát tisún fogok pár trükköt bemutatni igazából. És volt már olyan, hogy fönnmaradtál egyébként? Tehát annyira becsavartad magad, hogy utána így lógtál egy pár napot, amíg megtaláltak Feriék? Hát volt már. De tudod, ordibáltam, és közben másokkal is kell foglalkozni, ugye? És akkor lógok már ott, és akkor Léci, Feri, segítenél? Körülbelül. Igen, egy idő után csak észrevettétek és leszedték őket. Jó, hát szerencsére egyébként nem nagyon van nálatok sérülés, mert nagyon odafigyeltek a gyerekekre, hiszen pont ez a lényege. Jó, hát most tudod, ez a marketing. Na, szóval pont ez a lényege, hogy azért biztonságosan tanuljátok meg ezeket a dolgokat. Na, hát akkor, és te mivel fogsz minket elkápráztatni? Szia! Szintén tisúval. És de nem egyszerre. Nem külön. Hát ketten nehezen vagyunk. Van egyébként ilyen gyakorlat? Nincsen, nem? Hogy ilyen duplás? Van ilyen is. Na, tök jó, akkor kíváncsian várunk téged is. Neked volt ilyen fönnakadásod? Volt, és fájt a nyakam tőle. Hát igaz, óvatosan, nehogy itt nekünk most megsérjük most a szintet. Hát ti pedig valami komoly erőgyakorlattal készültetek, szevasztok, és akkor ez úgy fog kinézni, hogy te emeled fel aput, ugye? Igen. Frankon? Nem, én fogom őt fölemelni, jó magasra. Azért meglepődtem volna, te fogod és félkezel, így kitolod a fatert. Ez meglepetés lesz jövőre. Ja, lehet. Hát figyelj, ha már most trippeles vagy, pár év múlva már lehet, hogy gond nélkül felemelsz majd bármit. Na, hát én nem is rabolom a szót, akkor fogadjátok sok szeretettel a Rippel Akadémia bemutatóját. Én pedig kommentálni fogom nagyjából, hogy mi történik. Arra szeretnélek megkérni titeket, hogy nagyon jó leső érzés, amikor tomboló tömeg van a színpad előtt. Ez valószínűleg ma itt nem fog előfordulni reggel 10 órakor, de egy picit gyertek közelebb, kérlek szépen titeket. És hogyha tetszik, akkor egy picit lehet tapsolni, erre megmozdult az összes tanítványunk. Tényleg gyertek ide a színpadhoz, kérnénk szépen titeket, egy kis bemutatót fognak tartani a gyerkőcök, melyikőtök kezdi. Rippel Chiara, akkor egy kis zenét kérünk szépen hozzá. A gyakorlatok többségét most itt rögtönzik nektek. Ez egy láb beakasztással indulunk. Ezek már a haladó gyakorlatokhoz tartoznak, és több hónap képzés kell ahhoz, hogy egy ilyet meg lehessen csinálni. Ez azért szép gyakorlat, mert ettől mindig félt a Chiara, de most megmerte csinálni. Úgy látom, hogy előrefelé az nem fog menni. Ezért ezekhez kell némi erő és kitartás is, hogy egy ilyet meg tudjon csinálni egy 13 éves lány. Viszont
az osztályban, sőt az iskolában is ő a legerősebb, de ez minden tanulókról elmondható. Ez egy szép spárga volt. Ez egy úgynevezett spárga felpörgés. Igen, Kiki egy nagyon gyors tempót diktál, és ebből látható, hogy elég nagy rutinnal űzi ezeket a gyakorlatokat. Szusszanyásnyi és tapsolásnyi időt sem hagyva a gyakorlatok között. A tissúnak a mászás az alapja, tehát egy gyakorlat alkalmával 10-15-ször fel kell mászni ezt a bizony sokszor 6-7 méteres magasságot. Jól látom, ez egy tiki-taki lesz, ezek különböző elnevezésű gyakorlatok. Nem tiki-taki lesz, hanem angyalszaltó. És azért ez már szép magasság, ha megnézzük, hogy körülbelül 2 méteres magasság, amikor így felrakom a kezemet, akkor ő bizony 5-6 méteren van fönt. Igen, a taps az mindig jól jön ilyenkor, jó érzés. Nem lesz az rövid? Igen, ez éppen, hogy az anyag legvégét fogja, de így is szépen kivitelezett tiki-taki volt. Nagyon fontos a spitz és a tér nyújtása nálunk. Ugye arra háklisak vagyunk, egy előadó művész a színpadon, aki artista és abból él, hogy a testével miket tud, az igenis figyeljen a tartására. Ami látszódik, hogy Kiarát nagyon nehéz követni, hiszen olyan tempóban dobálja a gyakorlatokat egymás mögé, hogy effektív. Én, mint a tanára, sokszor eléggé le vagyok maradva, hogy miután mi jön. Ez egy úgynevezett gombóc túra. Ezek a gyakorlatok körülbelül egy fél év alatt alapszinten már elsajátíthatók, persze nem ilyen tempóval és ilyen lendülettel, de hát azért kell hozzá több év gyakorlás, mire ez létrejön. Gyertek közelebb nyugodtan a színpadhoz, és ti is nézzétek, ámuljatok, bámuljatok, mert most például a 7 méteres magasságból fog egy úgynevezett lepörgést, egy leforgást csinálni. Igen, és még feljebb megy, tehát ha ott fönt esetleg egy izzó van, akkor azt nyugodtan kicserélheted, hogy és nem sokára jön a kis leforgás. 1, 2, és meghagyja a végét. Kiarának a specialitása ez a gyors tempó. Természetesen mindenki egyéni gyakorlatokat mutat be. Úgyhogy köszönjük szépen, ha jól látom, körülbelül egy 3 produkcióni gyakorlatot préselt bele. Egy pacsit kérek szépen, gyere ide mellém. Közben megkérném Res Bettinát, aki szintén egy gyakorlatsort fog bemutatni, hogy készüljön oda. Milyen volt, Kiki? Fárasztó. Igen, és miért kellett ilyen gyorsan pörgetni? Már féltem. Ja, értem. Tehát a gyakorlások azok egy 4-5 méter magas teremben zajlanak, és azért ez a 7-8 méter, ez azért picit más eredményt hoz. Köszönjük szépen, Kiki! Most Betty fog egy gyakorlatsort bemutatni, természetesen ezek nem összekoreografált gyakorlatok, hanem a trükköket egymás mögé pakolja be. Úgyhogy lássuk, hogy mit hoztál nekünk. Amint látszik, ez is a mászással kezdődik, tehát hiába utálja valaki és nem szereti, az edzések többségén csak fölle mászogatunk ezeken az eszközökön. Azért némi lazaság is kell hozzá, és látszik, hogy Bettinek azért eléggé mínuszba hajlik a spárgája. És azért akár hiszitek, akár nem, ez elég magas. Tehát a Tatami Sport cég nagyon kedves támogatónk, és nagyon-nagyon odafigyel a mi biztonságunkra. Úgyhogy minden esetben ezek az eszközök alatt található egy biztonsági szőnyeg, ami megmenti a hölgyet, ha esetleg valami hibát vét, akkor az életét és az egészségét óvja. Úgyhogy kérlek titeket, hogy a
14-es kijáratnál levő Ripper standnál a tatami szőnyegeket is nézzétek meg, mert itt a leforgás, igen, ez is egy pörgős gyakorlat, muszáj oda ráfogni két kézzel, mert ezek azért nagyon veszélyes mozdulatok. Úgyhogy a tatamira ti is nyugodtan figyeljetek oda, hiszen egy gyereknek is nagyon jó kiegészítő lehet, amint a szobájában megtalálható, és nem fog megsérülni, hogyha éppen felmászott a szekrény tetejére. Remélem, hogy egy kidőlés következik. Nem kidőlés, hanem szintén gombóc túra. Nagyon fontos a spicc és a térd, a tartásnak a koncentrációja, hiszen egy mozdulat, egy gyakorlat attól lesz szép, hogy szépen kivitelezzük. Amit most csinál Betty, ezt úgy hívjuk, hogy nagy leforgás, egy olyan lendületes, dinamikus mozgássor, amiben a koncentráció, az erő és a mozgás energia koncentrálódik. Úgyhogy igen, ez egy elég nehéz gyakorlat, és hogyha az embernek a dereka egy kicsit bele megy, akkor nem is lehet olyan szépen kivitelezni. Nem jó, kezd újra. Ez egy egylábas lógás lesz, egy spárgát kihúz közbe. És csinál egy kockát is nekünk. Azért szeretjük, ez az első pár órában megtanulandó gyakorlat, aki eljön hozzánk, ez egy viszonylag könnyű mozdulat, egy látványos úgynevezett kocka vagy téglalap alakot formál a kezével, és ezt még tartja, ugye egy lábán lóg, az látszik, és akkor ebbe szépen meg szoktuk forgatni. Nem homoríts bele. Igen, ez egy szép gyakorlat, látványos is, könnyű is, ez hamar megtanulható. Egy pár gyakorlattal, hogyha szeretnétek, megtanítunk nektek egy olyan kis összeállítást, ami már egy gólyabálon, egy kis bemutatón az iskolában elkápráztatja a többieket. Hogyha erre gondoltok, akár ez is lehet egy kis cél, hogy mondjuk a ballagás előtti rendezvényen egy ilyen gyakorlatot bemutatotok, már megérni eljönni hozzánk. Ez egy érdekes gyakorlat lesz, hiszen már nem sok anyag maradt, amit a kezébe megfoghat. Ezt dugóhúzónak hívjuk, ez már egy haladó gyakorlat, viszont nagyon feszes test kell hozzá. Fogd erősen. Hát ez egy nagyon szép lepörgés volt. Köszönjük szépen, Betty! A Ripple Akadémia látható volt a Voice nevű produkcióban is. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük. Szuper gyakorlat volt. Hogy érezted magad? Hát nagyon féltem. Féltél és fárasztó volt? Fárasztó volt. Nagyon szépen köszönjük. A csarnok hátsó részében megtalálható a Ripple Akadémia, bármelyik gyakorlat kipróbálható, és megtanítják a lányok, csak gyertek oda. A következő produkció, amit láthatunk, az egy apa-fia páros lesz. Azt kell tudni róluk, hogy megérkeztek hozzánk, és egy olyan gyakorlatot fognak bemutatni, ami igazából egy érdekes kombinációja a családi szeretetnek, és annak, hogy egy apa-fia nem csak játékból tud együtt szórakozni. Lássuk! Tapssal segítsük majd őket, jó? Riding round in that Cali, got OG
Hoppá, hoppá, kérem szépen. Hát igen, azért ez a része már nem olyan egyszerű, amikor elengedik a kezüket. Az élő játszótér, amikor aput élő játszótérnek használjuk. Bravo, gratulálunk! Egyébként ez ilyen vállfájásra, nyakfájásra is abszolút jó, masszírozásként. És egy félvállas kiülés, és egy sózsák. Minden kis lisztkukac olyan egyébként, össze-vissza. Bravo, gratulálunk! Nikó, nagyon ügyes vagy. Nikó és Tenno, azaz senior és junior. Ők már a TV2 reggeli műsorában is szerepeltek el valaki kis bemutatóval. Egy pár hete gyakorolják csak, de mind a kettő látszik, hogy nagyon élvezi. És ami azon felül, hogy apa-fia párost erősíti, azon belül még akár egy jövőkép is lehet, hiszen a cirkuszok, a Cirque du Soleil és egyéb előadóhelyek nagyon szeretik, amikor egy családi produkciót tudhatnak magukénak. Úgyhogy még egy pár év gyakorlás kell. Köszönjük szépen Daikónak, Nikónak, köszönjük szépen, egy készfogásra gyertek ide, egy pacsira. Köszönjük szépen. A Ripple Akadémia rövid kis bemutatóját láttátok, a csarnok hátulján megtalálhatók vagyunk, gyertek oda, várunk szeretettel. Köszönöm szépen Ripple Feri barátomnak, és ahogy hallhattátok, király volt ismét. Menjetek el és bátran nézzétek meg, tehát ki lehet próbálni ezeket az eszközöket, és kipróbálni a Ripple Brothers Akadémiának a lehetőségeit.